Jaj, Siklósi Istvánnak nagy szeretettel köszöntjük. Jó, juniorok, finito! Az összes startost kérem, fáradjanak be! Mókustól kezdve mindenki, Szabó Ákosék, Dér Gabiék, gyertek be, gyertek kedve startversenyzők befelé! Felvonulás, illetve felállás van, tisztelgés a Mezőbelényi Motoros Egyesület előtt, Kornél! Oly, oly! Ülés alá felhozva a kipogóval, gyerekek, gyönyörű. Gyertek, kedves táncversenyzők, kérünk szépen mindenki bemutatásra, illetve ünnepélyes megnyitóra, valamint előtte a Mezőbelényi Motorosok Baráti Egyesületének tagjainak a hivatalos felvonulására. Szóval versenyzők, gyertek, jó, a edzés az befejeződött, tehát mindenki hallotta, nagyon kiváló. Van jó néhány versenyző, mert a depóban hiszen. Kedves rendezők, szóljatok légy szíves a depóba, hogy várunk mindenkit sok szeretettel. Felvonulás, felállás. Mókus ebben a pillanatban? Igen. Mókus ebben a pillanatban pont jókor. Gyere, Móki! Rögtön felvonulás, illetve felsorakozás van. Reggeli tornához sorakozó. A torna öltözéke kék klotgatya, fehér atléta. Ha ez mond valakinek valamit. Ki volt katona? Tegye fel a kezét. Te nem lehetnél katona? Te! Voltál? Menj már! Mi? Volt orvosin? Úgy levélkezelő voltál? Azt a mindenét, öregem. Hát hogy bírták aztán? Hogy bízták rá? Ja, akkor jönnek a sztántosok, gyerekek, gyertek! Hát persze, kik jönnek először? Nyilván a juniorok, gyerekek, na ná! Az összes nagy gépezet ben gyakorol, nem tudom mióta. A juniorok gyorsan átpattanak egy másik gépre, és már itt is vannak velük. De már ilyen Szabó Ákos is, úgy látom. Gyertek, kedves sztántosok! Sorakozó van! Óvodai te, hát meg hát. Na jó vagy. Jó óvodai te, a gyerekek, elmondanám azért, a héten a óvodában csináltam egy eljárásrendet, dolgoztunk óvodában óvónőkkel, megkínáltak teával, és azt mondták, hogy ne haragjunk, hogy nem édes a tea, ugyanis most már nem lehet cukrot használni. 60 deka cukor 50 liter teához. Nagyon súly, de elég! Nem már, és akkor megkóstoltam, és mondtam, hogy igen, ihatatlan egyébként, és öntik ki a teát, úgyhogy a gyerekek nem isszák meg. Tehát inkább kiöntjük a teát, mintsem 10 deka cukorral mondjuk többet tennék bele. Az egészséges életmód nem itt kezdődik amúgy, de ezt majd nyugaton tudják. Nem baj, majd mi is rájövünk. Hey, Kuba Miki! Hey! Egyesületének versenyző, illetve tagjai már a motor indításával jelzik, hogy hamarosan mennének. Ajaj, ne bántsátok, óvatoskodjatok! És jönnek gyerekek! Gyertek, gyerekek, meg jóta itt is tudtok! Gyönyörű! Hoppá! De szépek vagytok, gyerekek, így felsorakozva, nagyon szépek. Van még valaki a depóba, kedves Mókus? Ha, tudsz, akkor gyere. Láttam. És jön a Devény család, gyerekek, jön a Devény család. Gyertek! Gyönyörű kis CBR-re, de finom hangja van, gyerekek!
és készülnek a mezőbeli Street Fighter nap plakátjai, illetve azok már készen vannak, viszont rákerülnek a versenyzői dedikálások. És hát annyira pontosak vagyunk, gyerekek, hogy el sem tudom mondani, ha mindenki megérkezett Mókusnak, még azért ki kell venni a motorját, de majd megérkezik, akkor szeretném, még mielőtt megindul majd a versenyzők bemutatása, szeretném átadni a szót, hölgyeim és uraim, annak a vezető embernek, aki ebben a városban vezető szerepet tölt be, és hát nagyon jó, hogy ilyen emberek töltenek be vezető szerepet, akik mondjuk a saját érdeklődési körökön túl is látnak, és nem csak hogy látnak, hanem még támogatják is ezeket a kezdeményezéseket. De mielőtt felkonferálnám az első emberét ennek a városnak, a Motorosok Baráti Egyesületének tagjai indulhatnak a felvonulásra. Egy nagy tapsot, hölgyeim és uraim, 12 éve dolgoznak ezek a srácok a Páci Motorral együtt, a Baráti Egyesület tagjai, hogy mi ingyenes rendezvényen bizony jól tudjuk érezni magunkat, úgyhogy egy tapsot megérdemelnek, nagyon szépen köszönjük, asszó! Polgármester urat, aki ünnepélyesen megítja ezt a kiváló rendezvényt immáron 12. alkalommal, és most nem Verhovinával érkezett, polgármester úr. Így van. Hölgyeim és uraim, kedves motorosok, motoros barátok, érdeklődők, vendégeink, Mezőberényi Város Önkormányzata nevében nagy tisztelettel köszöntök mindenkit. A 12. alkalommal megrendezett motoros találkozón. Mi már tudjuk, hogyha szeptember utolsó szombatja, akkor itt vannak azok a, hát csak kimondom úgy, ahogy eddig is minden évben, azok az őrültek, jó értelembe vett őrültek, akik a fizika törvényeit meghazudtoló mutatványokat adnak elő nekünk és örvendeztetnek meg bennünket. Én szeretnék nekik köszönetet mondani azért, hogy évente rendelkezésünkre állnak. És itt már az előbb említettem, hogy akik az utolsó két rendezvényen itt voltak, tavaly és tavaly előtt, illetve az előtt, azok tudják, hogy Verhovinával jöttem be az elmúlt két alkalommal. Az idei évben szerettem volna egy szintet ugrani, de legalább lépni egy szintet, és nagy motorral akartam bejönni, de hát láttátok, elment az összes berényi motoros, nem voltak hajlandóak kölcsönadni nekem egy motort. Azt hagyjál, hogy kölcsönadni, de még fölülni sem ülhettem mögéjük. Hát ilyenek ezek a mezőberényi motorosok. Egyébként pedig nagyon-nagyon köszönöm nekik, hogy minden évben rettentő nagy munkával összehozzák ezt a rendezvényt. Tudhatjátok, nagyon sokan tudják pontosabban, hogy amikor most befejeződik a mai nap, akkor elkezdik szervezni a következő évit. Én azt kérem tőletek, hogy egy nagy tapssal támogassátok őket és tegyétek lehetővé azt a motivációt számukra, hogy egy év múlva is ugyanitt találkozhassunk szeptember végén. És természetesen nagyon szépen köszönöm nektek, motorosoknak, hogy itt vagytok és bemutatjátok a tudásotokat. És nem utolsó sorban szeretném Szikora Andrásnak megköszönni, hogy most már 12. alkalommal fáradhatatlanul szervezi a rendezvényt. Balesetmentes, szép bemutatókat kívánok. Mindenkinek kívánom, hogy érezze jól magát a mai napon, és hát ez Mezőberény. Minden jót nektek! Köszönjük szépen, polgármester, hogyha szólt volna, akkor az egyik szponzorunktól szereztem volna egy motort. Mondjuk egy ezreset, egy jó 200 lóerőset, és akkor lehet, jövőre, jó, rendben. De egy egykereket legyom vele, polgármester úr.
Jó, nagyon szépen köszönjük polgármester úr és sok ilyen polgármester Magyarországnak, mert bizony azért azt kell mondanom, hogy sok felé járunk a világban, de azért a különböző vezetők meg tudják nehezíteni a sportágoknak az előrehaladását, és meg is tudják könnyíteni, hála Istennek.